Sziasztok! Itt vagyok újra, én Korgi, és ez a Különleges Természet második része. A mai vendégünk, vagyis növényünk, a Vénusz légycsapója. Nos hát, nézzük meg a közelebbről ezt a légyevő növényt. Pontosan így néz ki, mintha fogai lennének. Hát, ha fogai lennének, akkor igen, óriási fogai. Nos, hát igen. Hogyha például egy léggyel érintkezik, például ez a légy itt, akkor ide megy a légy, mert ugye nedveket termel. Ez a növény, ami a legyeket vonzza, meg egyéb rovarokat. Szóval ezért tud olyan ügyesen, olyan ügyesen vadászni, mintha csak a legprofibb vadász állat lenne.